Bhajahure manam Sri Nanda Nandanaya Bhaya Charanara Bindare Bhajahure manam Sri Nanda Nandanaya Bhaya Charanara Bindare. Tehát, hogy úgy gondolkozik, mi ez a folyamat, hogy azt mondja, hogy mindent elfogad Krishnától, bármi is jön, és ő akkor is nagyon fogja szeretni. Hallottuk mindannyian, hogy van a 9 fajta odadó szolgálat, a Sravanam Kirtanam, és hát mit tudná erről mondani nekünk, hogy hogyan lehetséges ez? Erre a szintre való eljutás? Igen, tehát hogy hogyan lehet az, hogy az életét teljesen adhatja Krisnának. Ez nem egy egyszerű dolog, és hogy lehetséges ez, hogy ezt így születik valaki, hogy ez hogyan fejlődik ki, hogy kezdeti stádiumban. Maharaj, could you tell us about the process that how a simple soul becomes so pure and so devotional, so he could accept anything from Krishna, any circumstances, and he can point his mind always on the lotus feet of Krishna without any misconception or mundane go away or deviation. Yes. Like the 9 kinds of devotion, Shravanam, Kirtan, Smaranam. So, how is it possible for a simple fallen soul to be in this position? This very like a pure devotee. So, has always stated his mind on Krishna and cannot go anywhere else. What is the way that a simple soul, means a simple person, Yeah, like simple anyone was. devotee, like we, can come to the stage of accepting whatever happens to him in his life as coming by the grace of Krishna and never deviating from that thought. It is through practice. First thing, chant Mahamantra. Az első, hogy vibráljuk a Mahamantra. If Gayatri Mantram have got, then properly chant Gayatri Mantram. A Gayatri Mantra megfelelő módon történik vibrálás. Otherwise Mahamantram. Másképp a Mahamantra. When you chant Mahamantram, pray to Krishna, please reveal in my heart. És miközben vibráljuk a Mahamantrát, imádkozunk Krishnához, hogy kérlek, jelenj meg a szívemben. I am insignificant, unqualified, but you are so merciful. Elesett vagyok és parányi, de te olyan kegyes vagy. Reveal in my heart Jelenj meg a szívemben, and give your mercy. és add nekem a kegyet. This one process. Ez az egyik mód. And read the books, various glories of Krishna, that will be helpful for us. És azoknak a könyveknek a társasága, amelyek Krishnáról beszélnek, nagyon nagy segítségünkre lesznek ebben. And it is also very good if we read Bhagavad Gita every day, some Olvassuk chapter. minden nap a Bhagavad Gita valamelyik fejezetét. Then you will get a strength of mind. Strength in your mind. És ezáltal megerősödik az elménk ebben a folyamatban. And try to think. És próbáljuk azt gondolni, Try to think what coming to me. hogy ami That without the wills of Krishna,
cannot come to me. Hogy bármi, ami történik velünk Krishna akarata nélkül nem lehetséges. That type of thinking mood Ezen a módon gondolkozunk. always try to continue. És próbáljuk mindig így gondolni, és folytassuk ezt a fajta hozzáállást. And through that, day by day, És minden nap your strength of mind will be established within you. az elménk ereje ebben a folyamatban egyre jobban megújul. And very primary stage, A legelső állomáson, what you will do, what you will eat, amit teszünk, amit eszünk, what you will try to spread, amit beszélünk, vagy szétosztunk, what you will give or take, amit adunk vagy kapunk, everything remembrance of Krishna, try to do. Isten Krishna emlékezetében próbáljunk tenni. Everything property of Krishna. Minden Krishna tulajdona. My wife, my husband, my son, daughter, my mother, father, all the property of Krishna. I am only servitor of Krishna, and I shall try to serve what within in my environment, like children. I have children, I must give them nourishment. As a father, that is duty come to me. A családunk körében gondoljuk mindig azt, hogy a feleségem, a férjem, vagy a gyermekeim, vagy egyéb rokonaim nem a mi tulajdonunk, hanem mindannyian Krishnához tartoznak. Viszont, viszont a környezetünkben próbáljunk meg a saját lehetőségeinkhez képest minden Krishna szolgálatában és a saját környezetünkben ennek az útnak megfelelően tenni. Krishna given me the children for helping, for the service to Krishna, to me. Hogyha gyermekünk van, akkor azt a felelősséget és azt a feladatot kapjuk, hogy vigyázzunk rá, és apaként szolgálva vezessük Krishna felé. To help me to serve Krishna. I shall give. He sent them to help me to serve Krishna. Hogy a gyermek abban segít minket, hogy lehetőséget kapjunk Isten szolgálatára ezáltal. I shall give good nourishment to my children, but I shall not think it is my children. The children of Krishna given me for his service. Hogy jó nevelést adjak a gyermekemnek, de ne gondoljam azt, hogy ez az én gyermekem, hanem ez egy lehetőség számomra, hogy ezt a szolgálatot nyújthassam Istennek, hogy felnevelek számára egy gyermeket. This way, practicing life, it is called practicing life. Ez a gyakorlati élet. I have service to someone farm or someone office. Ha bárkinek az irodájában vagy a cégében dolgozunk, This job for my maintenance Krishna given me. azért adta nekem Isten ezt a munkát, hogy legyen valami, amivel eltartom magam. I shall try to do that job, and I shall try to maintain the family of Krishna. Azért kaptam ezt a munkát, hogy lehetőségem legyen, hogy eltartsam magamat és Krishna családját. Actually, Grihastha, their family life God-centric. God-centric. God-centered. A grihaszták kötelessége, hogy a családi életük Isten központú legyen. Grihastha's family life is God-centric. In the center, there is God. A család központjában Isten, Krishna. That way we can spend our life. Ezen a módon eltölthetjük az életünket. Through that, must increase the devotional mood. És ezen keresztül az odaadó hozzáállás kifejlődik benne. And feelings of Krishna will come to us. És a In Krishna, the heart, we shall feel it. és Krishna megjelenik az szívünkben. And attachment also will go gradually out. És a túlerős vonzódások és kötőerők kitisztulnak a szívünkben. Krishna given me that. It is my experience that I am telling you.
Ez az én tapasztalatom, ezért mondom ezt nektek. Krishna giving me that service. I'm trying to perfectly do that service. Krishna nekem is adott ezt a szolgálatot, és én megpróbáltam a lehető legtökéletesebben végezni. If somebody dead in the family, Ha valaki meghal a családban, I must think and feel that up to death it was my service to him and Krishna taken him out from me. hogy a haláláig az volt a szolgálatom, hogy ott szolgáljam, és Krishna a halálával elvette tőlem ezt a szolgálatot. And not to be sad for that so much. És ne érezzük úgy, hogy ezáltal őt elvesztettük, és ne legyünk emiatt túlságosan szomorúak. Your faith and mood of devotion to Krishna given me and taken on. It is wills of Krishna. Gondoljuk azt, hogy őt Krishna nekünk adta, és most visszaveszi. This way, Ezen a módon the Grihastha life, they will try to continue. a házas bakták élete folyamatos és folyamatos. And when you will get the association of sadhu És amikor a szentek társaságát megkapjuk, and guru, a lelki tanítómesterét, try to serve wholeheartedly to them. teljes szívvel próbáljuk megszolgálni. That is their representative of Krishna. Come to your house or come to you. Hiszen Krishna személyes képviselője jött el a házunkba, vagy jött el hozzánk. This is lifestyle of Grihastha. Ez a grihaszták életstílusa. And not to disturb the environment. És így ne zavarjuk meg a környezetünket. That means government law, some have country law of government, not to break that law. Minden országnak megvannak a törvényei, ne sértsük meg ezeket a törvényeket. Society law, you are living within a society. They have some society law, not to break that society law. Ne sértsük meg a társadalmi követelményeket és törvényeket. For peaceful environment, A békés környezet érdekében it is necessary to fontos, hogy ezeket az elveket kövessük. what is possible by you. Amit csak általunk lehetséges. Try to help to others. Próbáljunk meg segíteni másokon. Remembrance of Krishna, Krishna emlékezetében, as possible. amennyire lehetséges. And always, if it is possible, to behave with your friends and their family. If they have some faith to you, they have some shraddha to you, try to spread in their heart this knowledge of Krishna consciousness. És ha vannak ilyen ismerőseink és barátaink, akik bíznak bennünk és bíznak a szavunkban, akkor próbáljuk meg a Krishna tudat, a szikráit, a magjait elültetni a szívükben. Actually, around your whole life, Hiszen az életed minden szakaszán living Krishna and you are a servitor. This is the mode. Ott van Krishna és te vagy a szolgája, ez a megfelelő mód. And everywhere your service for Krishna, you will take it. És minden dolog lehetőség arra, hogy szolgáljuk Krishnát. Nagyon fontos, hogy így gondolkozzunk. A good cameraman. Mint egy jó Example, I'm operatőr. giving example. Maybe your camera is very good, Lehet, hogy nagyon jó a kameránk, but who do not know how to operate that camera, de aki nem tudja, hogy hogyan forgasson ezzel a kamerával, no fault of camera, but he cannot take good picture. a kamerának semmi hibája, de aki nem tudja, hogy hogyan kezelje, nem tud vele jó képet készíteni. Necessary to make adjustment, Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy Vision. pontosan hogy kell használni, beállítani, figure, not like this, not like that. komponálni. Hold it straight, focus it. But who wants to know how to take the picture? Aki tudja, hogyan It kell jó is képet depending készíteni. upon camera and depending upon man A gépen is múlik, és az emberen is, aki kezeli. who is taking the photo. Aki a gépet kezeli. And our duty also like that. És ugyanilyen az életünk is. Only we cannot depend upon the good our Nem támaszkodhatunk állandóan csak a környezetünkre és az eszközeinkre,
hanem a szükséges tudati hozzáállás is nagyon fontos. Processing everything inside there. Hogy az életünk lehetőségeit jó eredményekké tudjuk Maybe formálni. you took good photo, but processing is not good. There you will get bad photo. Lehet, hogy lehetőségünk van arra, hogy egy jó fotót készítsünk, de hogyha a munkafolyamat bármelyik fázisában hibázunk, akkor a kép nem lesz jó. Előhívás. Then God-centric family always help your mind and you also follow that instruction. Egy istencentrikus család mindig segít abban, hogy a saját elménk is e felé mutasson, és ezzel legyen el. Ezeket az instrukciókat Kövesse. Proper environment is okay. Guru Maharaj is that advice. Very nice. Sympathetic feelings. Sympathetic dealings with nature. Sympathetic dealings with nature. Actually, this is the secret, Maharaj. This is The secret of the universe. That time I do not know one word in English, but when I heard from Guru Maharaj, the sympathetic dealings with nature, immediately I catch it, For this. that word. Guru Maharajnak volt egy kedvenc mondása, amit amikor még nem is tudtam angolul és meghallottam, pontosan megértettem, hogy mit akar jelenteni. A környezethez való barátságos hozzáállás. Szimpatikus bánásmód Szimpatikus is. bánásmód. And Guru Maharaj said, this is Varnashram Dharma. És ez a varnásramadalma, a társadalmi kötelezettség lényege. Yeah. If every family do all harmony all over the universe. Yes. Sympathetic dealings with nature and practice. Ha minden család megcsinálja, akkor That teljes is the harmónia practicing uralkodik life. a világ. But anyway, we must continue. But if we can continue this way, then result will come to you És very hogyha happily. ezen a módon tudjuk folytatni életünk gyakorlatát, akkor ez... যদি arrangement করেন তাহলে হবে। Bengali. You speak Bengali. Maharaj. You learn it. És utána pedig He coming from New Zealand. to me actually, just because of you and Guru Maharaj. I am attracting so much for the Navajuk tradition a long time ago. And I would like to ask initiation from my heart to but I'm asking, is it correct? Is it proper? No problem. No problem. Only one question was behind that. Csak egy kérdés volt. If Narayan Maharaj not cut it, then I was afraid Ha nem szüntette volna meg, akkor not to make Vaishnava offense to Vaishnava. nem szeretnék Vaishnava sérteni. But my view is very broad and very wide. De az én látásmódom az széles és nyitott. My view, first thing, who can make one new temple Az én, and who can repair one old temple. The repairing one old temple is more beneficial to make a new temple. Mindig arra vagyok kíváncsi, hogy ki az, aki képes arra, hogy egy új templomot építsen, vagy ki az, aki képes arra, hogy újraépítsen egy rombodölt templomot. És én úgy ítélem, hogy egy rombodölt templom újraépítése fontosabb, mint egy újnak a felhúzása. And it is my duty, I am repairing the old temple. Az én kötelességem az, hogy újraépítsem az összedőlt rombodölt And Krishna will templomokat. be more merciful to me. És ezért Krishna nagyon kedvel engem. so make the preparation quickly. Now it's 7:30. Kawaragi. Oh, yes, now.
they can arrange. You tell to Rasabdi, Okay. he will arrange. He will tell me what we can do because he is cooking also. Ki tud segíteni a Rosabdinak a konyhán, a főzésnél, mert But nekünk a time is very short. very short. Nagyon rövid idő van, hogy tudjátok, a Gábor és az Aninda Prabhu akkor felavatást fognak most nyerni, és akkor segítsünk valamennyien. Virágot kellene menni. Ez körülbelül velünk egyszer. Tehát ez teljesen, hogy mondjam, hogy szinkronban megy a sorsod, a kettőnket elküldtek. Abban az időben. Tehát ez ugyanaz. És én ugyanúgy a szívemben. Boldog vagy. In the same time, that is happening in the same time with him. So basically, all the story what I told him, what I told about him, he is considering and he would like to get initiation also because with him the same happened. So he would like to receive With initiation. them, what happened, that is not matter. With Narayan Maharaj, what happened, that is matter. Okay, I mean, with Narayan Maharaj happened the same thing. Just because he was megvédett, vagy nem megvédett. Protecting He him. was protecting him, he was sent by this reason. And And Még hozzátartozik az, hogy minden nézetre mielőtt today time is very short. And tomorrow early morning we shall go. De ez hosszú nem kell, nem szükség. Meg meg kell csinálni. Very, nagyon rövid időnk van, próbáljuk meg megcsinálni. Until we are making your preparation, the others can stay here and ask some question or anything, or what you think, Maharaj? How we Or we continue can now? chant, Or we can chant, or this is the last evening, you know. as you like, as practical. we can As chant practical. or anything. Question, no end. Kérdéseknek nincs végük. Speak to our subject and call me if you need my help. Okay. Valakik, akik Questions tudnak, actually jöjjenek, no hogy end. konyhán, hogy a Rosabda tudjon nekem a... And I am very happy with questions. That is questions have no end. Kérdéseknek sosincs végük. And thousands of questions always in the mind of the conditioned soul. Kérdések ezre és ezrei merülnek meg föl mindig a feltételeztetett lelkek elméjében. It is stated in Srimad Bhagavatam. Ezt leírja Srimad Bhagavatam. Srotovyadini Rajendra Nirangushamti Sahasrasha Apashyatam Atmatattva Videshu Vivanti. This is sloka. Yeah, O Maharaj Parikshit, thousands of questions have in the mind of everybody. Hogy mint Pariksit Mahārājnak mindenkinek kérdések ezre és ezrei jelennek meg az elméjében. But when one transcendental knowledge will come in the heart, De amikor a szívünkben megjelenik a transzcendentális tudomány, and when we will try to practice és amikor megpróbáljuk, hogy ezt a our tudományt spiritual gyakoroljuk life a lelki életünkben in proper way, megfelelő módon, all questions will disappear. minden kérdésre választ kapunk. And their play of Krishna will reveal. És Krishna játékai megjelennek. And all questions will disappear and only one question, what service for me and what service I shall do. És minden kérdés eltűnik, minden kétség eltűnik, és egyetlen kérdés marad csak. Milyen szolgálatot tehetek? And I shall try to harmonize with environment, I shall try to harmonize with nature and try to proceed. Harmóniában with kell my élni a service. környezetemmel, a természettel, és meg kell próbálják minél jobban fejlődni a szolgálathoz fűződő életben. A Very szolgálat. nice sloka. Ez egy gyönyörű When vers. Parikshit Maharaj Amikor Pariksit Mahārāja megkérdezte to Sukadev Goswami, Sukadev Goswami, now 7 days I have lifetime. már csak 7 nap van hátra az életemből.
what best I can do within this period? Mi az a legjobb, amit tehetek ez alatt a 7 nap alatt a hátralevő életemben? Please tell me, this is my question. Kérlek mondd el nekem, ez az egyetlen kérdésem. And Sukadeva Goswami said, Bharyane Sati Prashna. And that sloka, you know Maharaj? Paramgyano hitam nipam. Bharyane Sati Prashna. This is best question. Erre azt mondta Sukadeva Goswami, hogy ez a legjobb kérdés. Yeah. But thousands of questions not necessary. Only one question is necessary. Egyetlen egy kérdésre van Within szükségem. this lifetime, what shall I do for my spiritual benefit, super benefit? Életemmel, hogy a lelki életem Nrinam tökéletessé loka váljon. hitam. Nrinam loka hitam. Loka hitam kripa. Paryani sari Krishna, Nrinam loka hitam. This is the best question you have done, and I am giving answer in hearing. Ez a legjobb kérdés, amit feltettek nekem, és én most megadom rá a választ, amikor csak hallgatlak. Mondta Sukadeva Goswami. And Sukadeva said, very nice story. If I start, I cannot stop. Sukadeva Goswami belekezdett a Srimad Bhagavatamban, amit ha elkezdenék, nem tudnék abba lenni. Can we give another question, Maharaj? Yes, tell me. Azt szeretném megkérdezni, hogy egy Vaisnavanak milyen jelentőséggel bír az életében a brahmanaság? What is the real meaning in the life of Vaishnava to be initiated to Brahmana? As Brahman, second initiation. Second initiation. Second initiation's meanings to help properly chanting Hare Krishna Mahamantra. This is first thing. A második felavatás jelentősége elsősorban abban áll, hogy a Hare Krishna Mahamantrát megfelelően vibrálni. And second meanings is És that a másik jelentőség? it is process of tantra. Ez egy tantrikus, One kind of tantra. egyfajta tantrikus folyamat. And through meditation, we will get that abode of the mantra and service. Hogy a meditáción keresztül eljuthatunk a mantrának és a szolgálatnak a valódi szintjére. And meanings of that mantra going this way. You owe Krishna, you owe this sweet and beautiful form, meditation, És ez a meditáció azt jelenti, hogy megjelenik nekünk Krishna és valódi formájában. and that way the Krishna's form meditation, form of Krishna's meditation inside there. És Krishna meditációnak formája. And I am offering myself to you, the soul. My soul I am offering to you. És de lelkemet felajánlom neked. This is the Krishna mantram's meaning. And Krishna Gayatri. És ez a Gayatri mantrának a Krishna mantrának a jelentősége. With that type of form of Krishna, and I am trying to meditate by the grace of my Guru, that form of Krishna, and that form will reveal in my heart, this meditation. Ennek a meditációnak a lényege, hogy a Gurum kegyelme által meditálok Krishna formáján, és ez a forma meg is jelenik teljesen a szívemben. And these all first times revealed Az through összes meditation. kezdtelése megjelenik ennek a meditációnak kapcsán. And my also
the spiritual form és az én lelki formám through meditation meditáción keresztül kibontakozik saját magam számára. If successfully I can do that meditation, Hogyha sikeresen vagyok képes meditálni first ezen, we cannot do that meditation successfully. de elsőre ez még nem biztos, hogy menni fog. But if I can successfully meditate that, the Krishna, his pastimes and my form and my service will reveal through meditation. Akkor a meditáció. I cannot meditate. Illustrative power from Guru will come to me. And through that, I shall try to meditate. I'll get the power, by the power of my Gurudev, I will get the inspiration to try to meditate. Gurudevam hatalmán keresztül megkapom mindezt az inspirációt, aminek segítségével helyesen meditálhatok. Inspirative power from the Guru will reveal in my heart and give inspiration and give that feelings of the mental feelings. And through meditation I can see my position, Krishna's pastimes position. Meditáción keresztül megértettem a saját valódi I'm helyzetemet. telling it. In higher state, it's happening. But first stage, only getting position, we will try to offer myself to Krishna. És ennek a meditációnak a legfelsőbb szintjén megérthetjük az valódian valónkat, megérthetjük Krishna kezdteléseit. Az elején nagyon fontos, hogy megfelelő módon ajánljuk fel önmagunkat és létünket Krishnának, hogy helyesen haladjunk előre ennek a meditációnak az útján. Arjuna has seen Vishwarup, you know. Vishwarup? Universal form. Universal form of Krishna. Arjuna látta a Vishwarupát, Krishna univerzális formáját. Krishna said, yeah. Dibbang dadamite chokku pashyami jogo ishvara. I am giving the clean vision, see my form. Tiszta látásmódot, hogy meglátást valódi formámat. That is transcendental vibration. Transcendental vision. Ez egy transzcendentális vízió. Vision. Transcendental vision. It is we are getting from Guru. Ez az, amit a lelki tanítómestertől kapunk. And you can see the transcendental, everything related with me and related with Krishna and related with everything. Ez a transzcendentális látásmód lehetővé teszi számunkra, hogy meglátjuk, hogy minden egyes atom én, és minden más kapcsolatban áll Krishnával. And through that knowledge, what our feeling will come. Prabhupada Saraswati said, Vishwam Purna Sukhayati. All the world is very peaceful for me. És ezen a vízión keresztül megláthatjuk, hogy az egész világ harmóniában jön velünk, és mi is harmóniában vagyunk a világgal. High standard feelings. Ezek a legmagasabb szintű érzések. It will come to anybody De bárki elérheti őket. if they are fully offered themselves. Hogyha teljesen So the felajánlják lotus magukat feet. Krishna lótusz lábán. That is second initiation. Ez a második feladatos. But first initiation not junior anything. First initiation have power Krishna himself. He will arrange everything through first initiation. De az első feladatos is olyan hatalmas, hogy Krishna személyesen megjelent és elintéz mindent ezáltal. That is called Harinam. Ez a Harinam. And in the Harinam, Krishna living himself. Krishna feltárja magát a Harinam feladásnak. Személyesen. That is transcendental vibration. When it is transcendental,
then all power is there. A vibráció valóban transzcendentális, akkor minden hatalom benne van. It is vibration or it is devil chair. That is not question. Question it is transcendental or not. It's transcendental. Yes. It is vibration transcendental or not. If it is transcendental, hogy a vibráció then valóban living everything will be that transcendental. ha valóban transzcendentális, akkor mindent képes megjeleníteni számunkra. Then only Harinam can rescue the jiva souls from this illusory environment to the transcendental level. Csak a Harinám képes arra, hogy kimentse a feltételekhez kötött lelket az illúzió óceánjából, és elrepítse a transzcendentális szintet. But difficulty to chant properly without offenses. De nagyon nehéz sértések nélkül vibrálni a számunkra. We shall try to avoid 10 kinds of offenses. So why I ask? Narayan Maharaj himself cutted connection or not? Nagyon fontos, hogy sértések nélkül vibráljuk a szememet, ezért kérdeztem, hogy Narayan Maharaj szakította meg a kapcsolatot. If he himself cut it, Ha ő személyesen szakította meg, then no offense will come to me. akkor én nem követek el a sértést. Understand? Something Vaishnava power within him. Az ő Vaishnavasnak az ereje. Then I do not want to offense. Wants to make offense to Narayan. Zacskóba ott van. But when he left, Elhagyott, I can repair. akkor He én left felépítettem that azt, amit temple. ő ott hagyott. I can repair that temple easily. Én felépítettem azt. I have capacity to repair. Megvan a szükséges képességem. By the grace of Guru Maharaj. Guru Maharaj kegyéből. It is not my capacity. Actually, grace of Guru Maharaj, I have that position. Ez nem az én erőm, Guru Maharaj kegyéből jutottam ebbe a pozícióba. Position means duty also. Ez azt jelenti, hogy ez egy nagyon súlyos kötelesség. He wants to continue through me. Rajtam keresztül akarsz kapcsolatot teremteni Preceptorial line. a tanítványi lánccal. Clean declaration in the volt. sermons of Guardian of Devotion. Clean declaration. I cannot continue my preceptorial line because I am now feeling ill health and I am giving power to Govinda Maharaja. You declare that clearly. Clearly declared is printed. Guru Maharaj nagyon világosan meghatározta a Sermons of Devotion. Sermons of Guardian of Devotion. A Sermons of Guardian Devotion című könyvében, hogy ő már nem akar többet didn't want to? He's giving your chair. Chair. Hogy Gathering meeting. Public gathering. Public gathering meeting. adja a képviseletet mindenféle. He left his chair and gave me the chair for sitting and he seated in another chair. És én pedig egy másik székben. Then I must carry, I am insignificant, unqualified or not, I have no chance to realize it. They're trying to think about it. Nincs más lehetőségem, akármilyen alkalmatlan és parányi vagyok ennek a feladatnak a betöltéséhez. A Guru Maharaj akaratát véghez kell vigyem, ezért vagyok képes, hogy folytassam ezt a feladatot. This question is vanished already from me. Then I must do my seva. Véghez kell vigyem a szolgálatomat. I shall try to do my seva or not? That is question. A kérdés csak az lehet, hogy véghez vigyem a szolgálatomat, vagy sem, és természetesen I álljon must választ. try to do seva. Ezért megpróbálom véghez vinni. I am thinking it is my service. Úgy gondolkozom erről, hogy ez az én szolgálatom. Not more given to Maharaj, not Nagyon fontos. sometimes I am proud that I have got that mood. És néha nagyon büszke vagyok, hogy lehetős, hogy ilyen hozzáállással állok hozzá, mert ez nagyon jó. Now they can start 8 o'clock.
Yes. So it will take 9. Prabhu, Ananda Krishna Prabhu. Ready? Ready, very nearly ready. What we can bring first? How Many. much time will take to be ready? No, it's ready. So bring. I can bring the plates. Bring And all I, the Plates, how long will take time? 2 minutes here. Oh, only 2 minutes. Okay. Then we can chant Hare Krishna Maharaja Maharaj. You can sit there and go to our room here. Ready? Oh no, you can stand. You can, Ananda Krishna Prabhu, you can remove that chair. Remove that chair. Vedd ki azt a széket, vicces, és add ki. Az a tiéd lesz. Ez a te tálam. Kartao. Mala Hare Krishna. Now, how does it here? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Mala Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Krishna
Jai Govinda Maharaj, Jai Govinda Maharaj. Jai Govinda Maharaj, Jai Govinda Maharaj, Jai Govinda Maharaj, Jai Govinda Maharaj. Saraswat Srimad Jagat Guru Srila Bhakti Sundar Govinda Goswami Maharaja ki Jai. Jai Nityananda Bhagavata Bhamam Srila Bhakti Rakshak Siddhardev Goswami Maharaja ki Jai. Jai Nityananda Bhagavata Bhamam Srila Prabhupada Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur ki Jai. Om Vishnu Pad Paramam Srila A.C. Bhakti Vedanta Swami Maharaj ki Jai. Shri Guru Gauranga Nityananda Prabhu ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur ki Jai. Saraswati Srimad Mahaprabhu ki Jai. All the Hungarian devotees ki Jai. All European devotees ki Jai. Eastern and Western devotees ki Jai. Harinam Sankirtan ki Jai. Sri Chaitanya Saraswat ki Jai. Lord Premanande. Jai Gurudev.